Üdvözlök mindenkit, én Herman Zsófia vagyok, és ez a Zero Művészeti Podcast. Mai vendégem Orr Máté. Szia, nagyon örülök, hogy itt lehetek. Máté 1985-ben született Veszprémben. A Magyar Képzőművészeti Egyetemen 2018-ban grafika szagon kezdte tanulmányait, majd 2011-ben Nagy Gábor osztályában végzett festőművész szakon. Egyedi ikonikus vizuális nyelve azonnal felismerhetővé teszi a képeit. Emblematikus kompozíció és jelenetei gyakran idézik a 20. századi szürrealizmus vagy a németalföldi festők képeinek kompozícióit, ugyanakkor stencil használata, graffiti elemeket idéző festészete, síkszerű grafikai megoldásai új kortárs művészeti mondanivalóval ruházzák fel képeit. Fiatalkora ellenére képei több külföldi vásáron és kiállításon szerepeltek, köztük Monacóban, Dél-Koreában, Kínában, Németországban, Szlovákiában és az Egyesült Királyságban is. A képeiden mindig jelen van egy történet nélküli narratív mesélés, és engem mindig érdekelt, hogy mi hozza elő belőled ezeket a képkompozíciókat, mi a téma, ami foglalkoztat téged igazán. Boschnak az egyik pokol jelenetéről van egy olyan sokat idézett jelenet, amikor egy ilyen páncélos katonát, akinek csak a felső fele van, meg egy ilyen csapat sárkányszerű kutya eszik, nem tudom, hogy emlékszel rá, és az gyerekkoromban én sokat nézegettem a Bosch albumot, és szerintem ez például egy jó példája annak, hogy egy jól kiválasztott képpel hogy lehet egy egész narratívát elmondani, mert nyilván itt látjuk, hogy azt az alsó felét már valamikor megették a kutyák, és valószínűleg meg fogják enni a felső felét is, tehát hogy egy egész sztori kirajzolódik egy jól megválasztott képből, és én a saját munkámban is ezzel foglalkozom. A saját képeimnek a kiindulási pontja az mindig egy olyan jelenet, ami csak úgy beugrik valahonnan, ezt nem tudom pontosan megmondani, hogy honnan, és ezen az első vázlaton általában már a figurák között van egy ilyen erős érzelmi viszony, ami már ott le van tisztázva, és akkor mielőtt elkezdenék a vásznon dolgozni, sok ilyen előkészítő vázlatot csinálok, ahol kibontom azt, hogy pontosan ez az érzelmi mag, vagy az a figurák közötti interpersonális interakció az minél egyértelműbb legyen, és minél jobban kijöjjön belőle az, amit az első vázlaton szerettem volna. És én azt gondolom, hogy a figurális művészet az minden esetben narratív, tehát szerintem minden képet úgy nézünk, hogy mivel hogy ugye a saját életünk is egy történetben, időben bontakozik ki, szerintem minden figurális képet vagy szobrot úgy nézünk, hogy a szereplőket elképzeljük valamennyire, hogy mi történt előtte és mi történt utána, és annak ellenére, hogy ugye mondjuk a filmben vagy az irodalomban az idő dimenzióját tényleg tudják használni az alkotók, a festészetben ez nincs meg, de én azt gondolom, hogy egy ilyen jól kiválasztott és jól megkomponált ilyen jelenet, az képes egy egész ilyen sztorit magában hordozni. Az állatfigurákat, meg az antropomorf állatokat, ezeket igazából arra használom, hogy mint ahogy mondjuk a La Fontaine mesékben, vagy az Ezopusznál, hogy szerintem ez egyfajta távolságot tud tenni a közé, hogy ugye magunkról beszélünk rajtuk keresztül, viszont egy ilyen mesévé tud változni az egész sztori, és emiatt sokkal kellemesebb vele foglalkozni. Ugye a pszichológiában ez egy ismert dolog, például olvastam egy ilyen cikket, ami engem nagyon megragadott, hogy volt egy gyerek, akit bántalmaztak a szülei, de nem tudott róla beszélni, és akkor viszont látta az Alien filmet, és akkor így a rendelőbe, ahogy így az ilyen kis alien sztorikat játszottak, és azon keresztül az abúzust azt nagyon pontosan be tudta mutatni. Tehát, hogy van egy ilyen az emberi elmének egy ilyen működése, hogy egyszerűen, hogyha
messzebb lévő sztorik, amiben nem emberek vannak, hogyha ilyen karakterekkel van előadva egy történet, akkor egyszerűen jobban bele tudjuk látni magunkat ezekbe a kényelmetlen helyzetekbe, vagy nehezebb érzelmi szituációkban, mint hogyha konkrétan egy felismerhető figura lenne, vagy egy... Ez egy kicsit ilyen neoplatonista gondolat is, nem? Hogy valami máson keresztül megélni azt, amit te a saját szituációdban nem voltál képes feldolgozni inkább. Igen, tehát hogy szerintem ez az emberi pszichének, meg így a szociális szituációnknak szerintem ez egy ilyen velejárója, amit persze mindenféle filozófiai irányokban is megtaláltunk. Akkor mondhatjuk, hogy egy kicsit ilyen gyógyító céllal készíted a műveidet? Szeretem azt gondolni, hogy igen, és ez olyan módon működik, hogy szerintem nekem a festészet médiuma az azért is különösen kedves, különösen ma, amikor ugye folyamatosan telefonokat, meg számítógépeket, meg ilyen eszközöket használunk, meg van ez a digitális képkeret, amit kirakhatsz, és akkor abban jelennek meg a fotóid, és hogy szerintem az tök jó a festményben, hogy nem kell bekapcsolni, hanem csak mindig ott van a falon, és az energia, amit számodra közvetít az a kép, az reggel, este, és mindig ott van. Tehát, hogy az én számomra, az én életteremben is vannak ilyen képek, amiket szeretek, mert valami olyan energiát sugároznak, amit szeretem tudni, hogy az mindig ott van körülöttem. És egyébként ez is olyan, hogy ugye ez nem egy új dolog, hogy mit tudom én, az emberek a szeretteiknek az arcképét fotón vagy festményen ott tartják a nappaliukban, vagy a hálószobájukban, az ágyuk körül, vagy valami. Tehát, hogy ez nem egy új gondolat, és én azt gondolom, hogy a festmények azok tudnak ilyen módon működni. És az én festményeim ugye ezeket a finom érzelmi viszonyokat vizsgálják a rajtuk szereplő karakterek között, ezen keresztül ugye ezek átélhetőek a mi számunkra is, és hallottam vissza ilyen sztorit, hogy olyanok, akik együtt élnek a festményeimmel, hogy mint a reggel, amikor lejönnek a lépcsőn, és elmennek mellette, akkor köszönnek neki. Tehát, hogy tényleg mint egy ilyen személy, vagy mint egy karakter úgy ott lehet. És ilyen módon szerintem ennek lehet egy ilyen, ahogy mondtad, amúgy én ezt még eddig ilyen módon nem fogalmaztam meg, de lehet, hogy ezután fogom, hogy egy ilyen gyógyító hatása, tehát egyszerűen az, hogy emlékeztet valamilyen fontos dologra, ami miatt ami a te életedben egy fontos dolog volt, annak lehet egy ilyen terapeutikus hatása. Ahhoz hasonlóan egyébként, mint ahogy sokan, hogyha van valami szignifikáns történés az életükben, akkor mondjuk annak az emlékére egy tetoválást csináltatnak, vagy ilyesmi, és akkor az emlékeztetheti őket. Szerintem ilyen módon abszolút működhet egy festmény. És ja, igen, miért ne? Gyógyító hatása. Én mindig így gondolok a sajátjaimra, hogy eleve egy ilyen terápiás módszerrel hozom őket létre, és akkor fel is teszem ezt a nagyobb kérdésemet, hogy nekem a Várfokban láttam azt a kiállításodat, amikor két nagyon nagy kép így egymással szemben állt, vagy volt kiállítva, és tényleg egy olyan monumentális hatása volt, hogy még a nyüzsgő tömegben is éreztem azt a rezgést, amit közvetíteni szeretne. Tehát ez nekem egy ilyen nagyon nagy élmény volt, és ez ritka, hogy valaki ilyen jól vissza tudja ezeket az energiákat adni, mint a régi nagyok.
sokan mondják rád ugye ezt a szürrealista dolgot, meg hogy ugye valahol egy ilyen parafrázisokat alkotsz, de nekem mégis ez az érzésem, hogy egy ilyen meditációs folyamaton mész keresztül, és valahol egy ilyen transzcendentális világot vetítesz nekünk ki, amikor létrehozod az alkotást. Megkérdezem, hogy ebben mennyi igazság van. Uh-huh. Igen, most erről az jut eszembe, hogy ez valószínűleg onnan is jön, hogy nekem gyerekkoromban is nagyon sok ilyen élménybe volt részem. Tehát mondjuk, amikor az iskolatársaim Disneylandbe mentek, akkor mi a Szkrovenyi kápolnát néztük Pádovában, tehát hogy ezzel a transzcendenssel tehát nekem kifejezetten egy ilyen popkultúra ellenes családom volt, és ilyen művészeti albumok voltak otthon, meg hogyha valahova mentünk, akkor az is általában az építészet vagy valamilyen kulturális dolog miatt volt, ami ugye tradicionálisan mondjuk az európai művészettörténet az nagyon nagy részt ilyen transzcendentális, vagy mindenféleképpen valahogy az emberi állapotnak a meghaladásával, akár vallásos irányba, akár ugye történelmi hősiesség irányába, de mindenféleképpen a transzcendencia az egy központi téma. Tehát ilyen szempontból mindenképpen nekem ebben van egy nagy ilyen tapasztalatom gyerekkoromból is, és amúgy ezt használom is kifejezetten, ezt, amit mondtál, és nagyon örülök, hogyha így érezted a kiállításon, hogy egy kicsit olyan, mintha egy múzeumban, vagy akár egy templomban lennénk, és akkor ilyen erősen átjönnek ezek az energiák, mert én arra használom ezt, tehát nekem kifejezetten célom az, hogy a festményeknek legyen egy ilyen komolysága, ami egyrészt a méretekből is származik, másrészt pedig abból is, hogy mondjuk sok ilyen klasszikus kompozíciós technikát használok, barokk kompozíciókat, háromszög, kör, és a figurákat is olyan mozdulatokat is sokszor idézek konkrét képekről, vagy úgy vágom a figurákat, hogy ez eszünkbe juthatja a klasszikus művészettörténetet. És én ezt arra használom, hogy ahogy korábban mondtam, hogy én ezeket az apró érzelmi rezdüléseket próbálom a képeimben megragadni, vagy valahogy kibontani, és ezt szerintem most a 21. században ez egy érdekes dolog, hogy mondjuk mit tudom én, egy sima péntek esti sörözésnél előjöhet a transzgenerációs traumának a kérdése, vagy tehát az, hogy szerintem a korábbi korokhoz képest sokkal konstruktívabban tudunk gondolkozni az érzelmeinkről, és az, hogy összehozom ezeket a képeknek ezt a formális megjelenését ezekkel a személyes témákkal, az szerintem azt eredményezi, hogy ezekre a hétköznapi dolgokra, amik fölött egyébként sokszor elsiklunk, vagy nem szánunk rájuk egy elég figyelmet, ennek nyomatékot tudok adni, és igazából azt próbálom ezzel kifejezni, hogy ezek is valakinek a személyes élményei, azok érdemelnek ugyanolyan figyelmet, mint akár egy nagy történelmi esemény, ami egy egész csoport számára volt fontos. Ezeket az ismerős motívumokat használod a művészettörténetből, hogy ezzel valahogy így előhívod az információt az embereknek a mélyéből? Mindenképpen tudják a nézők szerintem jobban kötni egy korábbi élményükhöz a képet. Ez adhat egy ilyen segítséget az értelmezésbe. Ez lehet, hogy onnan is jön egyébként, hogy mielőtt az egyetemre jártam, én előtte a kisképzőbe tervezőgrafikát tanultam, tehát ott elég sok szó esett róla, hogy lehet vizuálisan kommunikálni, tehát hogy mik a hatékony módjai ennek, és ugye ráadásul reklámmal foglalkoztunk, tehát az, hogy lehet egy információt hatékonyan, gyorsan és ütősen átadni, hogyha valaki lát egy plakátot, akkor ez volt a szabály, hogy 3 másodperced van rá, hogy átmenjen az üzenet, és tehát nekem volt egy ilyenfajta képzettségem, amikor a festészettel elkezdtem foglalkozni,
és szerintem valószínűleg ez innen is táplálkozik, hogy automatikusan is keresem azokat a már meglévő információkat, amiket, tehát mondjuk egy ismerős motívummal, hogyha egy művészet, vagy én sokszor használok direkt utalásokat híres munkákra, akár figurákban, mozdulatokban, vagy címekben volt Éjjeli őrjárat című képen, meg ilyenek. Tehát ezt direkt használom ahhoz, hogy minél hatékonyabban működjön a festmény. Abszolút tudatos nálad ez az egész, hogy hogyan alakítod a képeket, mert ugye nagyon népszerűek is a festményeid, függetlenül attól, hogy komoly, mély üzenetei vannak, mert azért általában a kettő nem szokott így együtt járni, és neked mégis sikerült valami olyan módot találnod arra, hogy megtaláld az emberekhez a kapcsolódást, hogy be tudják fogadni azt. Ez szerintem tök jó. Én is örülök neki, és egyébként én filmekben, meg könyvekben is szeretem azt, hogyha valaki megkönnyíti a hozzáférést ahhoz a tartalomhoz, amit ki akar fejezni, mert főleg szerintem tudományos írásokban, antropológiában vagy filozófiában akár nagyon sokszor van, hogy valakinek nagyon nagy tudása van, de ugye a tudományos írás az egy pontosságot igényel elsősorban, és nem azt, hogy élvezetes legyen az információnak az átadása, és akkor ezzel én sokszor találkozok, amikor elsősorban tudományos íróknak a könyveit olvasom, hogy nagyon nehéz, nagyon élvezem, mert nagyon tetszik a gondolat, de nagyon nehéz hozzájutni, úgyhogy én erre tehát festőként, de mint művészetfogyasztóként is értékelem, hogyha valaki egyszerűen megkönnyíti azt, hogy könnyen lehessen megérteni azt, amiről szó van, vagy élvezetes legyen legalább a folyamat, amíg eljutunk a befogadni, hogy így beszélsz róla. Most nekem a Szentgyörgyi Albertről egy interjú jut eszembe, amikor arról beszélt, hogy micsoda hülyeség, hogy az embereket már kapásból ugye a tudományos anyagok elé ültetik le, a száraz anyagok elé. Először az érdeklődését kell meghozni a világ irányába, hogy a kísérleteket lássa, és amikor már valamiben nagyon-nagyon-nagyon érdekli, hogy ez így hogyan működik, akkor megy be a könyvtárba, és akkor néz utána. És ez tényleg igaz, én is így vagyok vele szerintem, hogy engem is akár egy film, vagy a regény, vagy bármi az, ami felhívja a figyelmemet valami eseményre, vagy trauma feldolgozási opcióra, vagy bármi ilyesmire, akkor utána elkezdek utána nézni, hogy ez így hogyan működik, mint működik, meg ez valami egy ilyen intuitív dolog is, hogy itt most találtam valamit. Sokszor én azt érzem, hogy néha még nagyobb összefüggések is vannak a műalkotásaimban, mint amennyit én magam tudatosan felfedezek. Mármint ezt úgy érted, hogy intuitív módon összekötsz olyan dolgokat, amiket esetleg, tehát hogy hát ja, de szerintem ez azért lehet egyébként, mert ugye mind a ketten festők vagyunk, tehát a festészet és a festészet médiuma az ugye az érzékszerven keresztül fogyasztódik. Tehát én például nagyon nehéznek, nem tudom te ezzel, vagy én nagyon nehéznek tartom, amikor szövegeket kell írni a festményekről, mert hogy elsősorban én arra figyelek, hogy ez a látáson keresztül hogy működik, és akkor ezt, hogyha verbalizálni kell, akkor az sokszor olyan banálisnak érződik, vagy leegyszerűsíti azt, amit mondani akarok, pedig sokkal összetettebb dologról van szó. Igen, és hogy szerintem lehet, hogy így is működik ez, amit mondasz, hogy ugye intuitívan több minden belekerül, mint amit mondjuk magadnak meg tudtál fogalmazni, és hogy szerintem ez abszolút lehet azért, mert hogy nem megy át egy verbális szűrőn, és akkor így az intuíció, hát nem tudom, jobban képes vezetni. Igen, egyetértek. Azt mindenképpen meg akartam tőled kérdezni, hogy hol fogunk legközelebb téged látni. Itt Magyarországon, akár külföldön is lesz-e önálló kiállításod, csoportos esetleg? Most a 2025 februárban Madridban lesz egy önálló kiállításom, az a
következő önálló, és az ősszel pedig Zürichben, és most több ilyen nemzetközi projekt is szervezés alatt van, és viszont még ezek előtt az utolsó lehetőség most itt Magyarországon, amikor majd lehet látni egy munkámat, az a Bodó Galériában lesz a decemberi aukciójukon fogok szerepelni egy munkával. Szuper. Ez egy teljesen új munka lesz, tehát ez most lesz először ott kiállítva. Be fogom rakni Máténak az Instagram fiókát, ahol majd tudjátok csekkolni ezeket az eseményeket, többek között az aukciót is, ahol még ugye itt Magyarországon meg tudjátok tekinteni az alkotását, egy új alkotást. Ne maradjatok le róla, és kövessétek be mindenképpen Instagramon, és ne felejtsetek el feliratkozni a podcast csatornára is, hogy legyünk minél többen, és támogassátok a kortárs művészetet. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál velem. Én is köszönöm szépen. És további sok sikert kívánok neked. És én is neked. Köszi. Sziasztok. Sziasztok.